Nem. Pattog. Nem. Hogy kavics. Nem. Jönnek. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Hogy Ezt mondogasd. kufli, pattognak, mint egy labda, ugrálnak, mint egy bolha, színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik, heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. A kuflik és a vadonatúj évszak. 7 ágra sütött a nap, meleg szél fújdogált a réten, sárga szőrdarazsak repkedtek a kábán hajlongó virágok felett. Ám hirtelen beborult, és valami nem is hideg, nem is meleg húzat kócolta össze a füveket. Majd megint kisütött a nap. Különös, nézett körül Titus. Nem is tudom, mihez hasonlít ez az idő. Őszhöz nem, az biztos, mondta Hilda. Akkor mi lehet ez? Dörmögte Zödön, miközben egy kis esőfelhőt bámult. Lehet, hogy valami összekeveredett, és tavasz jött ősz helyett? Tűnődött Fityirc. A tavasz egészen más! Olyankor mindenfelé pöszlegyek zönögnek, és a fűben kéken bimbózik a réti halbajusz. Most meg hólepkék keringenek a levegőben, mint telente, jegyezte meg Béla bá. De ez mégsem tél, mondta Pofánka, aki most szögdécselt oda hozzájuk Valérral. Nincsen hideg, és termés sem piroslik a jó bogyóbokrokon. Ha nem hasonlít egyik évszakra sem, mi lehet ez? Talán a varázsgombák kavartak valamit? Kérdezzük meg őket! Mivel jobb ötlete senkinek sem volt, elindultak. Micsoda időjárás! Napszemüvegben indultam el otthonról, de téli kabátban kellett volna. A csigák nem is hordanak téli kabátot. Ez előítélet. Szabad csigák vagyunk egy szabad réten. Azt hordunk, amit csak akarunk. Biztos, hogy nem stimmel valami? Ingatta a fejét Béla bá. A kuflik oda is értek a rét közepére. Sétálunk, egy kis dóra lecsücsülünk. Kiáltotta oda nekik viccelődve az egyik varázsgomba. Valahogy úgy. Elindultunk, hogy megtudjuk, mitől annyira furcsa az idő. Ilyen össze-vissza. Nem össze-vissza. Pont olyan, ami jár. Ja. Se nem ősz, se nem tél, se nem tavasz, se nem nyár. Ez egy másféle évszak. Ezt meg hogy érted? Szerintetek milyen nap van ma? Körülbelül edike? Nem, 1/2 van. Szeptember 1/2. Ilyen csak minden rengeteg évvel egyszer fordul elő. Ezért kevesen tudnak róla. Mondta a gomba. Na jó, de ilyenkor mi történik? Mármint szeptember 1/2-én. Nézd körül, megköszönt egy vadonatúj évszak. És hogy hívják? Mivel csak fél napig tart, még senkinek sem volt ideje nevet adni neki. Mi ráérünk az ilyesmire. Erről meg kell kérdezni az összes rétlakót. Az ilyet úgy hívják, hogy közlényemény kutatás. A kuflik szétszélettek és körbeszögdécselték a rétet. Megkérdeztek minden egylábú, soklábú, szárnyas, szárnyatlan, szőrös, tüskés, vagy épp pikkelyes rétlakót, akivel csak találkoztak. Már is visszatértek a rét közepére. Gyorsok vagytok. Biccentett elismerően a gomba. Halljuk a neveket. Mi leszünk a zsűri. A legjobbat fogjuk kiválasztani. Lássuk csak! Fülőc, zsemlegy, trufap, mokanc, csepptember. Nyavac, zérmő, flamankotuác, nik,
Langyofagyolán. Szutyok, bősz, tapacska, zokni, furcsán, logyond, tévszak, oklománt, fűn, nyemuné, toff. Salván, fondard, nyumocs, bröbb, dabókocka. Mit jön? Big Finc? Sok Robert? Porcukmány? Flimf? És valami, amit nem tudok elolvasni, sajnos. Én elfelejtettem, mi volt a kérdés. Dünnyögte zavartan Zödön. A zsűri nehéz helyzetben van. Egyik név jobb, mint a másik meg jobb, mint az egyik. Én tudom a megoldást. Mindenki hívja úgy ezt az évszakot, ahogy neki tetszik. Zseniális ötlet! Ez a zsűri dolgát is megkönnyíti. Bár attól tartok, a félnapos évszak már véget is ért. De kár. Épp eldöntöttem, hogy én Szörcsöndnek fogom hívni. Majd a legközelebbi rengetegedik évben. Oda se neki, legalább rohangáltunk egy jót. Amit akár folytathatnánk is. Így is lett. A kuflik elköszöntek a varázsgombáktól, aztán elszögdécseltek valahová ebben a teljesen átlagos, hétköznapi őszben. Hát jól átvágtam őket. Nincs is ilyen évszak.